Tudod, van egy mondás, miszerint ha Indiában jársz, akkor viselkedj úgy, mint egy indiai. Vagyis közlekedj tuktukkal. Ezt még soha nem bánta meg senki azzal együtt, hogy általában erről sztorizunk a legtöbbet az első közös vacsorán. A múltkor is megemlítette valaki, hogy ő jó sofőrnek tartja magát, de azért annyira, mint a tuktuk sofőrök, annyira azért nem. De még mielőtt beülnénk a tuktukba, megalkudunk rá, és ez megint egy olyan dolog, amiből én nem szívesen hagynálak ki, és pusztán csak azért, hogy még jobban és még gyorsabban ráérez erre az alkudozós mókára. Persze, megalkudunk az árba, aztán meg beszállunk, és nyihá! Figyelj, felejts el mindent, élvezd és kész. Hát hol máshol nem riksáznál, mint Delhiben a dugóban. Osaka.